Szavaztok, szép jó napot, mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájából. Mátrai borzaska, de nem itt, hanem ott, tehát nem tűzhely, nem bőzsiradék, nem lisztes változat, hanem a sütőbe egy könnyített változatát mutatom meg nektek. Higgyétek el, csodálatos, és még az a jó benne, hogy itt nem kell hirtelen sütni, elő tudtok készülni, ha mondjuk jönnek hozzátok, vagy éppen még úgy gondoljátok, hogy az ebéd ráér másfél-két óra múlva, akkor egyszerűen csak összerakjátok, és az utolsó pillanatban zsupsz be a sütőbe, kezit csókolom, ennyi volt, na de megmutatok nektek mindent. Láthatjátok a deszkán az alapanyagokat, roppant mód, megint csak szellős a deszka, nem pakoltuk agyon, de minden jóság benne van. Krumplit láthattok, fokhagymát, tojást, egy pici zöld hagymát, a főszereplő 2 darab sertésszűz, zöld arany petrezselyem, fekete bors, só, cayenne bors, tudjátok, ami paprika, egy kicsi koriandert fogok felhasználni, sertészsírt, tejfölt és sajtot. Ennyi az összes, azonnal el is kezdjük, nem mással, itt ebbe az esetben egy jó 3/4-esre meg fogom főzni a burgonyát, természetesen addig se unatkozunk, megpucoljuk a szüzet. Jöhet a szűznek a megpucolása, a lehátjázása, és menet közben mutatom nektek, itt ezt a 4 darab nagy krumplit föltettem egy lábosba, kicsi só, egy evőkanál sót tettem rá, lényegében egy jó 3/4-esre fogom főzni, tehát nem vajpuhára, vissza fogom hűteni, és egyszer le fogom egy nagy lukú reszelőn tolni, és itt nem baj, higgyétek el, hogy ez főleg a piros színű burgonyánál rajta marad a héja, ez egy filmszerű réteg, héjában van a vitamin, tudjátok, én nem szoktam leszedni, de, mint ahogy szoktam volt mondani, mindenki, ahogy szeretné, sertés, szűz, tudjátok, a hártya réteget mindenféleképpen el kell távolítani, hiszen összeugrana a hús. Semmi extrázis nincsen benne, egyszerűen beleszúrtok, alászúrtok, és így a hártyát egyszerűen leszeditek. Ha egy nagyon pici hús marad rajta, semmi gond, hiszen tudjátok, szoktam volt mondani, húsleves, akár darált húsba, akár alaplébe, tökéletesen elfér ez az egész. Na ennyi volt, nem is bántjuk tovább, és egyszerűen elkezdem felszeletelni. A sertésszűznek van egy farka, van egy feje, ami hiányzik, hiszen fej nélkül vettem. Na most itt nagyon sokan levágják úgy a farkát, mondjuk ennyit levágnak belőle, félreteszik. Én szerintem nem kell, mert megmutatom nektek, hogy lehet úgy ezt az egészet megcsinálni, hogy normálisan föl tudjátok használni. Tehát nyugodtan mehet egy ilyen nagyobb szelet, egyszerűen megfogjátok, ezt a csúcsos részét egy nagyon picit alulról visszanyomjátok, és nézzétek meg, megvan egy tökéletes szelet, mint ahogy most le fogom vágni a többit is, és így ilyen szisztémával tudjátok nejlon között, ahogy szoktam volt mutatni, egyszerűen ki fogom kloffolni, és ezt ugyanúgy a másik felén is meg fogom tenni, tehát ezt a csúcsos részét egyszerűen alulról visszanyomva úgy szintén megkapjuk ezt a kis minyomszerű dolgot. Elkészítjük a másik szüzet is, és mutatom nektek a kloffolását. Kloffolásról egyetlen egy szó, és igaz, már tényleg minden videóban bemutattam, tudjátok, a 4-es szabály, deszkavédelem, húsnak a szerkezetét megóvjuk, ruházatunkat megóvjuk, és jelen esetben Szilvikét megóvom, ő kamerázik, vagy éppen ha ő nem lenne ott, akkor a csempe lenne velem szembe, tehát ez a 4-es hatás nálam legalábbis mindig így történik, de, mint szoktam volt mondani, mindenki ahogy szeretné, egyszerűen ráhajtom a nejlont a másik felére, pontosabban a húsokra, és ugye tudjátok, szűz, úgy, mint a csirkemell, pulykamell, szűz, vagy akár a hosszú karajnál lágyabb, kellemesebb, puhább részek, egyszerűen csak a kloffoló lendületével, és mutatom nektek milyen és mekkora, pontosabban mekkora méretet hagyva, nézzétek meg, nem is kloffolom tovább, itt a nejlont egy nagyon picit visszahúzom, és itt be is fejeztem, tartalmas, szaftos hús fogunk kapni, tehát ez körülbelül egy olyan 2-3 mm, semmiféleképpen nem szabad tovább kloffolni, tehát nem szabad szétverni. Fűszerezés, először is mind a két oldalát be fogom sózni, és természetesen jön a bors, a koriander és a jóféle cayenne bors, cayenne paprika rá.
Meg vagyunk a koriander után a fekete borssal is, és természetesen, ahogy szoktam volt mondani azt is, fehér, fekete, rózsabors, zöld bors, ami tetszik nektek, nyugodtan mehet rá. Egy nagyon pici cayenne bors, tudjátok, enyhén csípős ez a bors, ez a paprika, tehát érzéssel, ki mennyire szereti. Kezit csókolom, fordítom a húsokat, és megteszem ezt a túloldalt is. Jöhet a húsoknak az elősütése, és mint említettem nektek, akár csirkemell, pulykamell, szűz, karaj, épp hogy egy 30-40 másodpercig mind a két oldalát körbe fogom sütni, tehát tovább semmiféleképpen nem kell. Miután ezzel meg vagyok, jöhet a tepsibe, és természetesen utána is van tennivaló, pikpak, elintézzük a zöldségeket. Ez mondom egy 30-40 másodperc maximum. Az első kör húsi már ki is ugrott a tepsibe, de azért ezt is megmutatjuk nektek. 30-40 másodperc, mint említettem, és nézzétek meg, gyönyörűséges, ripi-ropi a külseje, tehát összességében csak egy kis pirt sütöttem rá, egy kis nemes kis pörzsanyagot tettünk rá, egy kis kérget, nem kell tovább sütni semmiféleképpen. Ez a fűszer is egy kicsit odakapott, nagyon kellemes és szaftos marad így a hús. A krumpli is nem sokára készen van, összesen van még 2 darab hús, azt is kisütöm, és haladunk tovább. Megsültek a húsok, kilapátoltuk a serpenyőbe, ugye azt a maradék kis zsiradékot, ami sült, természetesen ráöntöttem, hiszen szükség van rá. A krumplit ebben a pillanatban lezártam, úgy tudjátok megállapítani a legjobb állagot, hogy egyszer fogtok egy húsvilát, beszúrjátok, de nem teljesen simán siklik ki belőle, egy kicsit meg kell rázni, akkor már tökéletes, tehát nem kell, hogy vajpuha legyen. Viszem a csaphoz, leöntöm róla a forró vizet, ráengedek jéghideg vizet, és utána mutatom nektek a továbbiakat. Elkezdtem földarabolni a fokhagymát, és tudjátok, a ripi-ropi technológia, egyszerűen megroppantom a fokhagymát, egy nagyon picit még rá fogok vágni, és ebbe a formába kerül majd egy kevés a krumplihoz, és természetesen a tejfölhöz is. Utána jön a zöld hagyma, azt is apróra össze fogom vágni. Jöhet a zöld hagymának, az új hagymának a fölvágása, és ahogy szoktam volt mondani, úgy a színek, az ízek miatt természetesen, úgy a fehér és a zöld része is bele fog kerülni az ételbe. Petrezselyemmel az a helyzet, mint sok videóban ezt is láthattátok, egyszer leválasztom a száját, megy a malacműveknek, meg egy pici zöldet is meghagyok nekik általában, és tényleg egy ilyen adagot egy 5-6 nap alatt szépen folyamatosan adagolva adjuk be nekik, imádják, nagyon-nagyon szeretik, sőt, ha most kinyitnám a fiaim szobáját, akkor lehetne hallani, hogy csipognak, mert ők akár hiszitek, akár nem, még azt is meghallják, amikor vágom a petrezselyemet. Na, csinálunk egy kis gombóckát, összerendezzük, és természetesen ez is hozzákerül az ételhez, egy nagyon kellemes ízhatást adva neki. Kihűlt a krumpli, és nincs más dolgunk, és úgy, mint a hagyományos, frissen sült, zsírba sült változatnál, vagy épp aki olajba süti, teljesen mindegy, annál a változatnál is ugye a legnagyobb lukú reszelőt fogom használni. Na most azért fontos, hogy hűljön ki az a krumpli, tehát ne tűzforron toljátok le, sokkal jobban tudtok vele dolgozni. A héjazat, akinek van kedve, szedje le. Én nem szoktam, láttátok, van egy-két burgonya receptünk fönn, ilyen töltött burgonya, nagyon-nagyon csinos, jól néz ki, rusztikus, és ehető ennek a vékony héjazata. Egyszerűen megfogom, és ebbe a formába elkezdem letolni. Lényegében látjátok, jön a héjazat is, és ha egy picivel nagyobb darabok beesnek, semmi gond az égvilágon. Mutatom nektek a szálas formáját, így fogok dolgozni vele. Azonnal elkészítem a többit is, és megyünk tovább. Lassan össze is rakhatjuk az ételt, és látjátok, ide készítettem a megvágott fokhagymát, petrezselyemet, zöldhagymát, reszelt sajtot, kiugrott a tejföl a hűtőből. Tudjátok, mindig a legvégső szakaszig ott tárolom, és így is kell, és a tojgli, amit egyszerűen fölütöttem, nincs más hátra, mutatom nektek, kezdjünk a fokhagymával. A fokhagymának körülbelül a jó felét ide teszem, a másik fele megy a krumplihoz. Petruskából körülbelül egy olyan jó fél mennyiség jöhet a krumplihoz, a zöld hagyma teljes egészében hozzájön a tejfölhöz,
és ugye ezt egy nagyon-nagyon picit át fogom most keverni. Lényegében, amit a húsnak most legelőször fogunk adni, ez a jóféle kis hagymás keverék. Szépen egy pici kanállal mindegyiket meg fogom kenni. Na, ez tökéletes, jöhet a manipulátor, egyszerűen ezt az egy darab tojást egy nagyon picit felkeverem, és hozzá fogom tenni a krumplihoz, és összességében oda, ami nagyon-nagyon fontos, só. Ugye hiába főztük sós vízbe a krumplit, még szüksége van egy kevésre. Hát itt nyomunk bele egy 10-12 tekerés. Meg vagyunk a sózással. Következő lépés nem a kezemmel, hiszen nem szeretném összetörni ezeket a szálakat. Egyszerűen egy villával, pár mozdulattal az egészet össze fogom forgatni, és lényegében hozom is a tepsinket, és látjátok így, hogy a villával készítem, ezt így csinálom, így nem tudom teljesen összezúzni, és ezért is volt fontos, hogy ne teljesen vajpuhára főzzük a krumplit. Tökéletes, ezzel meg is vagyunk, jöhet a tepsiművek, és látjátok, nem is egy olyan nagy bonyolult dolog ez az egész. Ide helyezem a tepsit, és ebből a nagyon kellemes kis tejfölös keverékből mindegyikre helyezek egy nagyon picit, és el fogom rajta kenni. Meg vagyunk az utolsó kis hússzelettel, ami következik, és most azt gondolnátok, hogy teszem rá a krumplit és a sajtot. Nem, pont fordítva, hiszen ha azt szeretnétek, hogy ez ilyen kis tényleg borzas állag legyen, amikor megsül, akkor pont így csináljátok. Ha a sajtot ráteszitek, egyszerűen a sajt ráolvad, mint egy kis burok, és nem lesz meg a borzaska jelleg. Következő lépés, egy ilyen kis gombóckát, egyszerűen ráhelyezek mindegyik húsra, kezit csókolom, ennyi az egész, és miután ezzel végeztem, jöhet rá a krumpli. Becsülettel próbálom itt elosztani a sajtot, igazságosan jusson, nehogy itten balhé legyen, hogy kikapott kevesebbet, egyébként egy fantasztikus étel. Ez a formája, és mindenképpen próbáljátok ki. Csodálatos ízek és csodálatos végeredmény. Na, mint látjátok, hát itt a borzaska szindróma, egyszerűen megfogjátok, és úgy a villával ilyen nagyon kis kupacokat, nagyon pici, pontosabban nagyon pici kupacokat egyszerűen rá kell halmozni, nézzétek meg, csodálatos lesz, amikor megsül. Ugye majd a sütő egy nagyon picit megkapja a tetejét, de menet közben szépen elkezd kiolvadni alatta a sajt, tehát majd ha megsül, akkor úgyis meglátjátok. Én azt mondom, ez is egy nagyon finom étel, és nyilván nem úgy készül, mint a hagyományos borzaska, hiszen ebbe a formába az úgy nem is működne. Mutatom nektek, amikor viszem a sütőbe. Meg vagyunk a borzaskának az összeállításával, és láthatjátok, hát tényleg valóban meghagytuk ezt a kis rusztikus, úgy mondhatnám ilyen töredezett formáját a burgonyának, amikor meg fog sülni, egy csodálatos végeredményt fogunk kapni. 230-235 Celsius fokos sütő, alsó-felső sütés. Aki véletlenségből vagy szándékosan úgy szeretné, hogy légkeverésen, ott bőségesen elég a 200-210 fok. Dugom be, mutatjuk nektek a végeredményt, amikor megsült. El is készültünk a mátrai borzaskának a sütőbeli változatával, és remélem ebből is nagy örömet tudok nektek szerezni, hiszen ez is egy pompás étel. Nagyon-nagyon sokan elkészítettétek a rendes változatát, pontosabban a zsírba sült változatát, de higgyétek el, ebbe se fogtok csalódni, pompás ízek. Láttátok, maga az előkészület, a folyamat nem egy nagy bonyolult dolog, tehát tényleg érdemes odaállni, összeröttyenteni. Na most, és amit még talán nem is tudom, mondtam a videó alatt, hogyha előre készültök, és egyszerűen csak összerakjátok ezt a finomságot, betoljátok a hűtőbe, és azt mondjátok, hoppá, másfél óra múlva gyerekek együnk, akkor ebédeljünk, vagy éppen, hát ki sem merem mondani, vacsorázzunk, akkor hirtelen betoljátok a sütőbe, és ott a nagyon finom étel. Ugye ellenkező esetben, amikor zsírba sütnétek, hát akkor el kell kezdeni frissibe mátogatni, olajból vagy zsírból ki be. Itt meg egyszerű a dolog, csak a tepsit az asztalra toljátok, és a család vagy éppen a barátok elé odatéve ezt a finomságot, egy jót tudtok enni belőle.
Lényegében buktatója nincs az ételnek, amire talán fölhívnám a figyelmet és érdekesség, hogy amikor a krumplit megfőzitek, akkor ne főzzétek halálra, mert ugye amikor összekeveritek majd, akkor esetleg egy pépes állagot vesz föl, de így a sütőbe láttátok, vagy pontosabban majd meglátjátok, én nagyon sokszor elkészítettem már, egy pompás végeredményt kaptok, és ugye a krumpli is pont abba a szakaszba fog vaj puhára sülni a sütőbe, amikor kiveszitek. Sütési időt szándékosan nem mondok, megmondom miért nem mondok, mert lényegében amikor ezen a hőfokon beteszitek, én soha nem nézem azt, hogy hány perc, nincs is értelme. Bekukkantotok, hoppa ridikül, jöhet ki, tűzpirosra sült, tehát itt ez a lényeg. Egy kis házi csemegeuborkával fogjuk elfogyasztani, és lényegében különösebb köretet nem is tálalok mellé, hiszen rajta van a jóságos és a nagyon finom hálás fokhagymás burgonya. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el ezt is nagy egészséggel, és folyamatában, ahogy megszokhattátok Szokitól, Szoki családtól, hozzuk a újabb finomságokat. Sziasztok, jó egészséget!